Sok szeretettel üdvözlök mindenkit, szevasztok, én Miskovics Marci vagyok, eljöttünk a Balatonra egy kombulira, hogy itt is megkeressük a parti sztárjait, gyertek és nézzük meg, hogy milyen a hangulat. A B-Massive bulin összefutottunk 2 darab hölgye, és képzeljétek el, lányok, azt fejtegetjük, hogy szerintetek sörözni az csajos, vagy nem annyira csajos? Szerintem csajos, valamilyen szinten. Egy randin belefér a sörözés szerinted? Szerintem igen. Nyilván mértékkel. És ha söröztök, akkor mit kerestek, hogy mondjuk üveges, dobozos, csapolt legyen, vagy a ízesített látság, vagy mi az, amit figyeltek egy sörben? Én például ízesítettséget nézem, meg esetleg az, hogy legyen csapolt. Nekem ez a kettő számít inkább. Abszolút nyári pia, tehát gondolom nyáron többet söröztök, mint mondjuk télen. Igen, igen, sokkal. Főleg az ízesítetteket, legalábbis én igen. Mit vártok ettől a mai bulitól, ettől a kombulitól? Ti már részt vettetek amúgy kombulin? Én még nem, a barátnőm hozott el, de én kicsit azt várom, hogy picit jobban ellazulja, kihasználjam még a nyár utolsó pillanatait. Ez az első ilyen B-masszív bulitok, vagy már voltatok? Ez a második. Ja, még voltunk a gömbkilátónál, Bogláron. Bogláron, igen, az volt az első, de ez a második. Mit vártok a mai estétől? Milyen lesz szerintetek? Milyen a társaság? Reméljük, hogy hasonlóan jó lesz. Igazából egy olyan társasággal jöttünk, akikkel Balatonbogláron ismerkedtünk össze. Wow, akkor ott a buliba megszületett a kapcsolat, most viszitek tovább. Óta tartjuk, és most egy szálláson vagyunk, és együtt jöttünk ide. Nem is alszotok akkor ezek szerint, nem csak jöttök, mentek? Nem, itt alszunk, így van. Mi a különleges szented egy ilyen kombuliba, vagy miért ajánlanád esetleg másoknak, hogyha lesz majd következő, miért jöjjenek el ide? Mert tökre különleges, hogy a Balaton közepén vagyunk egy ilyen buliban. Ha esetleg söröztök, akkor mondjuk csapolt, üveges, dobozos, mi az, amit figyeltek ilyenkor? Milyen szempontokat? Én minden buliban csak a Heinekent figyelem, de úgy viccen kívül. Múlt héten is ez volt, úgyhogy igen, Heineken. De mit figyelsz rajta, hogy legyen Heineken a pultoknál? Igen, és nem is hittem el a pultos lánynak, hogy nincsen. Meg a hűtőbe. A hűtőben nagyon fontos, hogy legyen Heineken. Viszont a legfontosabb, igen, hogy jéghideg legyen a sör, a meleg sörrel messzire nem megyünk. Nem, az nem. Meg az a lényeg amúgy, hogy buliban nem szeretek fröccsözni, ezért ott mindig inkább a sör. Úgyhogy az... Ja. Egyszerűbb sörözni egy buliban. Mester, mennyire vagy te sörös típus 10-es skálán? Hát egy 6-os mondanék. Hát. Mit figyelsz, mi a szempont? Mennyire keserű, mennyire lágy az íze? Vagy milyen legyen egy sör? Leginkább a keserűségét nézem, ne legyen annyira keserű. Csesörökkel jóba vagyok, egészen Prágáig elutazunk érte néha. Meg a Heinekent is csípjük, megmondom őszintén, úgyhogy így adok Heinekent. Jó kis bulis sör az, nem? Megmondom egyébként, igen. Nem véletlenül volt a Balatonszán és Heineken Balatonszán. Igen, volt a Soundon is amúgy? Hát megnéztük. Nem? Hány napot voltatok? Végig mentünk. Bérlettel mentünk. És inkább akkor ez most egy kombulin, folytatódik a Sound hangulat gyakorlatilag. Voltál már ilyen bulin amúgy? Nem, ez az első. Hát külföldön voltunk ilyen, de itt van ez az első. Jó, hogy behozták ezt a stílt ide Magyarországra, úgyhogy csipem, megmondom őszintén, next. Csajok, ti mennyire vagytok sörös típusok? Elég. Mit jelent mondjuk akkor így nyáron, hogy így heti szinten sörözgettek? Heti szinten sörözgetünk, most pont egy gin tonic van a kezemben, a melegre való tekintettel, de amúgy sör. Majd később mondjuk, hogyha leszáll az este, akkor talán jobban fog sörözgetni, nem? Az egészen biztos. Ez mennyire igaz, hogyha mondjuk én nem tudom, egy lánybúcsú van, vagy most csak simán csajos buli? Nem tudom, hogy sima csajbuli? Csajokat most ismertem meg, kérdezzük meg, esküszöm, hát beálltunk a sorba, látom. Azt hiszem, hogy ti egy brigád vagytok, annyira így egymás mellett. Nem, hát mi csak csajoskodunk itt együtt, de hogy lánybúcsú van amúgy? Igen. Na akkor, a te lánybúcsú? Nagyon várjuk, mikor lesz a nagy nap? 2 hét múlva. Aztán itt Balatonon? Nem, szombathelyiek vagyunk. Szombathelyiek vagytok. És hogy itt ünnepled ezen a hajón, vagy ezen a kompon? Mi az oka? Tehetjük az elektronikus zenét, és hát gondoltuk, hogy megnézzük. Leendőbeli férjed egyébként mennyire nagy sörös típus? Rettenetesen sörös. Én is sörös vagyok, és itt a sógornőm, aki ugyanannyira sörös, mint a leendő férjem, úgyhogy mindenki sörös. Mit figyeltek egy sörben ilyenkor, mondjuk a kinézetét, márkáját, ízét, vagy mi a fő szempont, akár a férjednek, akár neked? 100%. Hány százalékos? Százalékos, igen. Az erős söröket szeretitek, minél nagyobb a százalék, annál finomabb a sör. Minél nagyobb az nem igaz, mert ha már ilyen vannak ezek a nagyon durva 12%-os sörök, azok már bor, tehát hogy nem, az nem. Azért legyen 5 és 5,2%-os, úgyhogy, ja. De a százalékot nézzük tényleg, de nagyon Heinekenesek vagyunk. Jaj, de jó ezt hallani. Itt szerencsére kapható a hajó Heineken, bízom benne, hogy egy jó hideg Heineken tudtok inni. Igen, a kisdobozos Heineken vagy a nagyüveges Heineken? Ebbe a melegbe az csak a kicsi, mert a nagy az megmelegszik. Idén valahány éves lett a Heineken, szerinted hány éves lett idén a márka, mit tippelsz? Mi lenne az első tipped, ami eszedbe jut? Van. 80 az nem rossz, egy picit több, annyi segítek, a 100 fölött. 100,
50? 150 éves a márka, igen, ez másikra. Itt a kedvesed? Tudta egyébként? Ja, ott a kedvesed, bocsánat, akkor a barátod tudta, te tudtad? De honnan tudtad? Innen a mikrofonodról. Igen, egyébként aki leleményes, az láthatja, ugyanis a mikrofon kocka is ott van. Szevasztok srácok, úgyhogy ezt a mai bulit választottátok, ezt a kombulit. Hát nagyon szerettük volna jól érezni magunkat. Túl vagyunk egy Sonus Fesztiválon, szóval itt úgy gondolom, hogy kicsit le lehet vezetni, tudod? Hát ilyen levezető, lépegető buli, nem? Pont erre gondoltuk amúgy az egészet, semmi többre, kicsit lotyogunk, lötyögünk, blablabla, tudod? Csak csávok jöttetek, vagy vannak csajok is? Lányok is, igen. Csak a másodoperatőrök. Igen. Jó, egyébként így párosan bulizni? Vagy inkább külön-külön szerettek eljárni? Én szeretném. Hát csak az. Hát persze, jobb csajjal, persze. Nyilván. Neked? Én gyertyatartó vagyok mindig amúgy. Nem mondod komolyan, mert... Én úgy szintén én is szingli vagyok. Én. Most lettél szingli, vagy pedig... Már elég régóta. Jó szinglinek lenni, vagy inkább kapcsolatban szeretsz lenni? Én azt mondom neked, hogy a legjobb dolog szerintem. Amúgy tényleg van benne valami egyébként, ide is jövök mellé, de én sokáig szingli voltam. Nagyon jó dolog az, igazi szépsége van, de srácok, a mai témán képzeljétek el a Heineken és a Heineken sörök, hogyha söröztök, akkor... Sziasztok, igen! Nem lehet véletlen, hogyha söröztök, akkor amúgy mit figyeltek, milyen legyen egy sör? Dobozos, üveges, csapolt, kis kiszerelés, nagy kiszerelés, mi legyen benne? Három decis a legjobb, mert azt megiszod, az 5 decis, hogyha... Eliszod egy 3 decig, akkor az nem jó, mert... Megmelegszik, igen, és az nagyon nem jó már. 3 deci Heineken, az a biztos. Mit szólnál az, hogy egy csaj azt mondaná, hogy figyelj, iszok egy sört. Azt így vagánynak tartanád? Persze, akkor innék 2-3-at utána. Innen vele, nem? Igen. Szokták mondani, hogy egy sör, nem sör. Mindennek van párja, nem? Annyi! Csókollak titeket, fiúk, jó bulit, szevasztok! Mennyire vagytok ti sörös típusok? Azért bulikba szoktunk sörözni mi is. És inkább a csapolt, a dobozos, az üveges, vagy mi a favorit nálatok? Szerintem a dobozos az, amit mindig szoktunk kérni. Sokkal könnyebben tudunk vele mozogni, meg van belőle kedvencünk is. Úgyhogy én kifejezetten a Heineken Silvert szoktam kérni. Nem frissítő. Ezt akartam. Csapolva nincsen. A csapolva sajnos még nincs, úgyhogy ha látják a Heinekenesek, szeretnék jövő nyáron, hogyha lenne csapolva a Silver, én is nagyon szeretem. Picit könnyebb, nem annyira telít. Lágyabb és nem annyira keserű sör, fiatalos. Meg hát akkor csajos sör is. Így van, egy kicsit csajosabb. Na figyelj, és azt mondjátok el csajok, hogyha mondjuk egy randi szituba vagytok, elmentek randizni, vagy elmentetek régen randizni, akkor mondjuk belefér a sörözés? Hogyha olyan a helyszín is, akkor simán. Mi az, hogy olyan a helyszín? Mondjuk egy ilyen buli, ez ilyen helyszín lenne? Egy ilyen buli az olyan helyszín, igen. Nem egy ilyen leülünk, borozgatunk, hát egy kicsit komolyabb. Ez pedig lazább. Itt a sörözés. Megszavazhatjuk azt, hogy a nyár itala számotokra a Heineken Silver. Így van.